Hello, itt itt nem egy. Most hát ritkán lesznek videók, azt kell, hogy mondjam. Viszont most megpróbálok ezen a héten eléggé aktív lenni. De majd kiderül, hogy ez mennyire sikerül. Most viszont mire nézni fogunk. Szóval én azt mondom, médiumba próbáljuk meg kijátszani, és én. Jó szórakozást! Bocsi, most nagyon izgulok, mert kíváncsi vagyok, hogy mikor áll le a felvétel. Ezt szoktad csinálni, és ezért, részben ezért is nem volt videó a csatornán sokáig. Oh, ezt tudom, ezt ki kell csak, hogy... Halló? Azért. Itt a maci az? Föl kell. Oké, ez... számomra egy bázis lesz. Ez... Itt van. Picsába. Nem baj, legalább most oda fog menni. Ezt nem várom meg. Aha, az is föl kell. Speciál ki. Ez. Kút. Na. Mindjárt itt van. Ez az. Ihihi. Hogy oda menjen. Biztonság kedvéért. Ezen ugye föl kell. Na senki. Ó, bazd meg. Ó, arra. De ne. Az a kérdés, hogy ez hol van ez a 180 éves gyökér. Hello. Oh. See you. Hű. Most egyébként tervezek csinálni ezen a héten, amennyire sikerül egy ilyen horror féleséget. Csak egy olyasmit, amiben csak Granny és Slenderina játékok vannak. És bekapod. Kicsit feljebb hangosítom, mert halk. És el is tűnt. Természetesen ez így működik. Ugye a logika, természetesen. Behozom. Nem ide. Picsába.
Aha. Igen, természetesen. Várj, szóval is kell. I see you. Kurva anyád. Bekaphatod. Picit várjunk. Nem tudom, most egy picikét várunk. Erre a hülye gyökér, vagy elnézést. Most már félúton járat. Ez hova? Ja, azt már tudom, már tudom. Hülye vagy, bazd meg! Ötletem nem volt olyan. Vigyázz már el a büdös picsánat, bazd meg! Na most halok meg. Bazeg. Most hal. Egyem azt a drága szívedet. Gyere, ha akarsz. Gyere. You want to play hide and seek? Oké. Ez meg minek a kulcsa? Ja, basz meg, ez le kell. Rakd már be. Hülye vagy? Nem látsz. Na, újra bezárjuk. Várj, most mi kellett? A sörétes puska, az meg arra van. Ezt akartam. Most megszerezni gyorsan, ide rakni.
az egyik részét, úgymond. A többit az most jelenleg nem nagyon találom. Hogy is biztos már elmentem mellette, vagy 20-szor. De basszus, már tudom, ide kell a Master Key-nem. Nem Safe Key. Akkor nem tudom. Akkor őszintén. Ez egy pár dolog. Dr. Pepper spray. Ez is le kell, de... Épp az is le kell. Ne sprézem. Hol van? Itt az Owen. A régi szép időkben. Gyere! Gyere! Te bakköcsög! Hú, de nagy szerencsém van, hogy vak, bazd meg. Do you want to play hide and Jézus faszom. Bazd meg. Hogy Péter mondta régen. Tákösli vagy... Ne, Miskolci lángos, hogy mit mondott. Azaz. Kész, ennyi volt. Innentől meg megvan. Bazd meg. Karki. Ugye most szivatsz engem, ember? Szóval weapon ki, az meg hova kell? Vajon? Te hogy csak követ? Te követsz. Add meg ide a sprayt! Oh! Picsába! Fú, már meg. Jó. Ugye most szopatsz engem. Ide kellett egész végig az a cucc. Kap. De. Ide kell mi? Aha.
Kész, megvan. Ez már tudomásom szerint nem kell. Megvan a safe key. Oké, tökéletes, tökéletes. Aha! És ez még kell ki is, ugye? Oké, akkor ezt itt hagyjuk. Ja, oké. És ezzel most nem tudom pontosan egyébként mit csináltam. Büdös picsába. Nem áll. Nem tudom mondani. Te szerencsétlen dobjad már föl. És mit csinál amúgy? És mit csinál? Ezt megtudtam, hogy mit csinálsz? Mert érdekelne. Annyit hallok, hogy megy ki meg be. Ennyit hallok. Aha, igen, I see. Én is I see, bazd meg. Ne elosztok, csak azért vagyok itt, mert ugye így hirtelen vége lett a videónak. És hát ez azért van, mert hirtelen valamilyen oknál fogva leállt a felvétel. Nos, ami miatt itt leállt ugye a felvétel, ezért teszem ezt föl. Te most veszed, de ezt most veszed. És pénz, esküszöm veszem. Bocs, csak itt van a húgom. Mert most na, hagyjuk. A lényeg, hogy így hirtelen véget ért a videó. Igazából csak az X-Recorder szarakodik, vagy nem is tudom már milyen applikációm van. Viszont annak ellenére 33 perc volt összesen, most még ilyen nem is tudom már hány percesre rövidítettem le. Na mindegy, a lényeg, hogy itt voltam. Szóval a lényeg, hogy az X recorder szarakodik csak. Na mindegy, ennyi a lényeg. Hogyha megnéztétek és tetszett, akkor köszönöm szépen az elismerést, nekem ez bőven elég. Csak akkor írjátok is le kommentbe. Ja, és sajna a Cat Mario-s videómra nem lett 10 like, vagyis nem tudom, már egy hónapja nem néztem meg, de majd ezt be fogom mellé vágni. Na mindegy, a lényeg, hogyha szeretnétek egyébként Cat Mario-s videót újra, akkor legyen meg a 10 like arra. Csak Ne 10. zsaroljál már embereket. Ez nem zsarolás, na ezt ki kell vágni. Szóval a lényeg, hogy a videózással kapcsolatban ritkán lesznek videók, viszont ez nem baj. Mondjuk próbálok majd ezen a héten aktív lenni, mert több tervem is van mára, és erre a hétre. Szóval ja, azokat majd megpróbálom betervezni. Viszont ezek közt van ugye a Grenik és Slendrina, ez volt az első Granny. Egyébként, hogyha kíváncsiak vagytok rá, nem sikerült kijátszanom a Grannyt ennek ellenére, ugyanis leütött még párszor, pontosabban 2-szer. Na mindegy, ennyi a lényeg. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek ezt a videót, hogyha tetszett, akkor csak simán írjátok meg kommentbe, vagy megadjatok egy lájkot, na. Na cső!